szépen, mellettem helyet foglaló, drága és csodálatos ifjú pár felé. Figyelmezzünk! Közszínét értetik, hogy a semleges egyház házasságot hirdet Zergeházti Móriczka, romlott, katolikus, alkoholista, kinézte magának hálótársul ezt a gyönyörűséges szűz nyájfarkát. Én ezért elmondom színéknek, hogy a két fiatal azért jött közé, valószínűleg keménynek induló házasságot, csodálatossá, elválaszthatatlanná, még keményebbé tenni. Én ezért most megkérek mindenkit, hogy kellően komolysággal tekintsen a következő mennyegző felé. Amen. Megkérlek titeket, széldeljetek le elég. Mondjátok utána az ezt. Először is te édes. Én Zergeházti Móriczka. Kinek farka vastag és a húzza. Még ma este ráfestek farkára. De mellettem térdeplő, ökörképű, túlpos hátú, szűznyány szeretem. Véletűrő. Véle megelégszer. Véle egerészszer. A nagy bajnyiszerű Jupiteregen úgy segély. És még te, mondd utána a magyar testvérem. Én tartja martja. Én rakja a kukkérját. Móriczkának jól magas a tart. Esküszöm. Ja mellettem agonizálom. Igen, gyenge lábakon állom. Talán nem impotens. Ember szeretem. Véle megelégszer. Véle egerészszer. Érte még a kocsmába is befelé. Álljatok fel. Megáldom fejetek. A reggeli felkülönjön a friss levegő. Ebédjetek a felszáradt harmat. Vacsorára viszont térjetek a kocsmába. Igyatok sört, bort, pálinkát, aztán meg szaporodjatok, mint az üreginyúl. Házasságotok ezennel érvényesnek nyilvánítva, ezért célt az elmaradhatatlan. Ciao, Koc! Kedves vendégek, most láttuk egy érvényes esküvőt, hogy elnézzük a magyar színpet, nem tudom, hogy mit keres itt, ide van rá. Jobb személyére nem látom, bal személyre vak. De ezt megbocsássuk neki ezt a kis hibáját. Megkérek mindenkit, hogy nyúljon mélyre a pénztárcájába, mert ők is szeretnének bejöttetjászot járni, de mielőtt elkezdjük mindenkinek felhívom a figyelmét. Óvatosan, de állapatosan fiasszony, húzd rá! Eladó a mennyország még a száz év, a se
500-ért, következő elviheti dollár, az, aki a legvégéige marad. Már nem húztam egy soha 10 rongyal. Azok is már eleget, haza menni oda, mint szó sem lehet. Nász uram, ha volna szíves felállni, ha mennyasszony neked jön licitálni, nem eladó, ha mennyasszony még 500, az sem baj, ha kifizetik dupláját, az, aki a legvégére marad. Nem húzta meg soha 10 rongyal, eladó, ha mennyasszony még 500, következő elviheti dollár, az, aki a legvégén van. Nem húzta meg soha 10 rongyra. De udvarom vadon, szétkerek útra van. Én nem sepem már többé az én gyengyen van. Sepertem elegen, se verjen már másik. Öleltem a babát, öleljen már másik. Sepertem elegen, se verjen már másik. Öleltem a babát, öleljen már másik. Istenem, Istenem, édes jó Isten, mikor lesz már nekem így szabad élet, így szabad életem, csak akkor lesz végig, mikor a babám jó nélkül. Így szabad életem, csak akkor lesz végig, mikor a babám nélkül.